nem. De. Menj oda, itt állj meg így, várj, így jó. Vigyázz, le ne ess. Nézz ide! Mi van? Ne tolj be, menj le! Miért nem mentél le? Jó, gyere, ez már jó. Szuper. Fölrakod, az igencsak lesni fog. Nem? Ugye? Nem vagy De így már igen. igen? Gondolom én. Na nézzük meg. De ha így elfordítom, akkor tudja, hogy benne vagyok. Na mindegy, gyere.